Elmaradt egy színházi előadás Győrben, mert Gesztesi Károly nem jelent meg a színházban. A színművésszel kapcsolatban több aggodalomra is okot adó hír látott napvilágot az elmúlt hetekben, napokban. Most többek között erről is kérdezem Gesztesi Károly színművészt. Jó reggelt kívánok, szervusz! Nagyon jó reggelt! Az elmúlt napokban sokszor olvastam azt a szófordulatot, hogy kinyomtad a telefont, nem hajlandó válaszolni, nem értük el. Most mégis pénteken felhívtál engem, még itt voltam az adásban, aztán a hétvégén többször is beszéltünk, legutoljára ma hajnalban, és azt mondtad, hogy mindenképpen szeretnél eljönni és beszélni. Miért nem választottad? Nem, ez nem így volt. Rosszul emlékszel. Parancsolj. Ez úgy volt, hogy van egy barátom, az háromból benne vagy az első körbe, te azt mondtad, hogy szeretnél velem beszélgetni, és tegyük helyre a dolgokat. És én csak hozzád bejöttem most, egy órán keresztül jöttünk Budakalászról, és elkéstünk. Jó, de nem érted. Rossz volt a kapucsengő, de azt mondod. Tudod, én egy pécsi fiú vagyok, engem mindig megtisztel az, hogyha egy budapesti színművész engem keres. Mégsem tudtam hova tenni azt, amikor hajnal 3 óra 22 perckor küldtél egy SMS-t, hogy most megyek futni. Biztos, ez így van. Omszki, igen. Oda lejárok az Omszkitóhoz, és ott futtak. Hát ha Pécsen laknék, akkor ott... Köszönöm az információt, illetve az hát akkori információt. Még egyszer elküldtük Pécset. Így van, még egyszer elküldtük. A legutóbbi hír az volt veled kapcsolatban, hogy nem jelentél meg ezen az előadáson Győrben. Mi történt veled? Ugye azt a kommunikálták a közönség felé, hogy már éppen parkolsz, mindjárt jössz, majd kikapcsoltad a telefonodat, és soha többet nem értek el. Az újságból pedig annyit olvastam, hogy dühött nézők kiabáltak, meg szomorúak voltak. Röstellem, erre azt tudom mondani, hogy, és tudtam, hogy ezt föl fogod tenni, ezt a kérdést. Megtisztellek az őszinteséggel. Hogy tegyük ezt helyre. Emberből vagyunk. Van olyan, amikor ott voltam Győrben, és tényleg ott voltam még este 7:44-kor is, de valamitől elfáradtam, amit te is feszegettél, hogy visszavonultam. De volt egy ilyen este. Másnap, illetve nem másnap, hanem éppen most ugye Szegeden léptél fel, a hírek arról szóltak, hogy gyakorlatilag rád parancsoltak, ők vittek, már nem engedtek külön kocsival menni. Most rámentem a legnépszerűbb hírkereső portálra, ahol az a hír fogadott engem, hogy megdöbbentő állapotban lépett színpadra Gesztesi Károly, ez vezeti a híreket. Fura tekintettel, de fellépett Gesztesi, ez volt a másik hír. És megmondom őszintén, hogy szomorú ezt olvasni, mert olvashatnék a Shakespeare Otellójáról, harmadik Richardjáról, amit játszottál, az Üvegtigrisről, vagy a tévében a Jóban rosszban sorozatról, ahol kiválóan szerepeltél a magyar vízilabda válogatott kapitányát, pedig a Szabadság szerelemben fantasztikusan alakítottad. Erről is beszélhetnénk, ehhez képest folyamatosan arról, hogy Gesztesivel gondok vannak, alkohol problémái vannak, nem jelenik meg a színházban, bocsánatot kér, aztán fura tekintettel lép fel. Mi van veled, baj van? Nincs fura tekintet. Én arra emlékszem, hogy Szegeden mindenki imádott minket. Tehát nem tudom, milyen újságot olvasol, de mindig az... Hadd érek egy korcsvizet. Nem hiszem, hogy kipécézett magának a magyar sajtó, hogy egy kiváló színművész tönkretegyen. Tehát... Nem akar tönkretenni engem. Nem, ez egy furcsa dolog. Ezt a édesdrága utolsó feleségem mondta, hogyha egy medve... leterül, akkor utána mindenki elkezdi mardosni. Most valami hasonló van, tehát én vagyok a medve, és azt mondta, hogy én soha nem tudok elterülni a földön. Miért terültél el? Volt egy hír, amelyben nyílt levélben gyakorlatilag visszavonulót fújtál, alkotói szabadságra mentél, onnantól fogva gyakorlatilag én azt tapasztalom, még többet játszol, vagy játszanál, ha megjelennél, mégis ott vagy, aktívabb életet élsz. Nem lenne jó tényleg az a, mondjuk úgy, pihenés, hogyha... De. Jobb lenne. Az a baj... Visszavonultál? Vagy ez egy tévedés volt? Vagy nem sikerült? Nem sikerült. Úgy vonultam vissza, hogy van az a két előadás, amit muszáj játszanom, mert nem tud senki beugrani helyettem, és a kollégáimban nem tehetem azt meg, hogy nem kerestek pénzt. Tehát... Elhamarkodott döntés volt az, amikor azt mondtad, hogy fél évre kivonulsz mindenhonnan? Nem, ki kellett volna vonulni egyébként. Harmadik napon fölhívtál, és azt mondtad, hogy sokkal jobban érzed magad. Igen. És most hogy érzed magad? Elmentünk Győrben, elmentem Szegedre, Nagyatádra.
2-kor elindult a busz, és hajnal 2-kor értünk haza. Szerinted hogy érzem magam? És pontosan tudom, hogy édes bányász barátaink is ebből a pénzből élnek, amit megkeresünk. Borzalmas, a hosszú utakat kell megtenni, és ott lett már nagyon jó, amikor a 3 órát lejátsszuk. Jól érzem magam. Főleg úgy, hogy szabadat vettem, ha már te kijöttél ezzel, hogy 3:42-kor hívtalak föl, hogy szabadat vettem, hogy te fogod írni a következő könyvemet. És aminek az a címe, azt most kitaláltam éjjel, emberből vagyok. És már látom a szemedben, hogy elindult a fantázia. Köszönöm a felkérést, meggondolom, megbeszéljük majd. Ma hajnalban, amikor viszont felhívtál engem, kora hajnalban, és beszélgettünk jó sokat, és azt mondtam neked, hogy Karcsi, én hajnalban egy Móka című műsort vezetek, ráadásul te vagy a vendég. És azt mondtam, hogy nem lenne jobb aludnunk, hiszen pár óra választottál minket ettől a beszélgetéstől, akkor azt mondtad nekem, hogy jó, tudod mit? Akkor kérdezd meg adásba, hogy mit csináltam az éjszaka. Te kérdezted magadtól, mit csináltál az éjszaka? Az éjszakát egy gyönyörű hölgyel töltöttem. És nagyon jól éreztem magam, és azóta is ennek a hatása alatt vagyok. Szóval jó volt. Miért volt számodra, vagy miért fontos számodra ezt elmondani? Nem tudom. Én is egy gyönyörű hölgyel töltöttem a feleségemmel, és az más. Nem szoktam. Az jobb. Okay. Bocsáss meg. Akivel én töltöttem, az fantasztikus, de akivel te töltötted, azt meg imádom. És hajrá Pécs! Mindenképpen hajrá Pécs! Miért volt számodra fontos például ezt elmondani? Hogy... Nem, ez úgy van, hogy te stenkeroltál engem. Tehát te voltál az, aki fölhívtál, hogy akkor gyere, Gesztesi, beszélgess velem. És hogyha valakivel elkezdek foglalkozni, már pedig te egy olyan ember vagy, hogy gondolkodásra készteted az embereket. Én utálom az alvást. Nem szeretem azt, amikor aludni kell. Nem szeretek pihenni. Én szeretek mindig gondolkodni. És amikor te például megtetted ezt a lépést, akkor azt mondtam, hogy van egy ilyen ember, aki most ne haragudj, kalapos ember, te egy fantasztikus ember vagy. Ezt kevesen tudják egyébként. Egy fantasztikus író, te vagy a lerakata. Igen, Karcsi, jó, itt csak azért szakítalak félre, mert ez a, nem, mert ez a beszélgetés elsősorban rólad szól, bár köszönöm elismerő szavaidat. Viszont megtisztellek az őszinteséggel, a legtöbbször, ami veled kapcsolatban előtérbe kerül, ilyenkor, amikor probléma van, az az alkohol. Vannak alkohol problémáid? Én elmondtam, hogy nekem nincs. Tehát én vagyok az, aki megengedhetem magamnak, hogy vigyázz, de nézzél ebbe arra, mert nézd a szememet mindig. A szemedet nézem. Jó, nem, elnéztél egy pillanatra, nem baj, hogy nekem nincs. Tehát én, amikor nem kell dolgoznom, akkor reggel, hogyha úgy gondolom, kiülök a teraszomra, és a gyönyörű nagy kevét látom, te tudod mi az, pilis, kiülök, hogyha nekem úgy van kedvem, egy kupica pálinkát megiszok, bár pálinkát már nem iszom, egy pohár rozéval leülök, és kihozza nekem a drága jó takarító nénim, minden reggel jött takarítani, egy 10 tojásból egy kolbászos, jó hagymás rántottát. Hogyha viszont dolgoznom kell, vagy amit te mondasz, hogy lementem futni az Obszkitóhoz, ilyen is van. Aggódnak érted a szeretteid? Hiszen azért kislányod, gyermeked, szeretteid olvashatják mindazt, ami veled kapcsolatos, és ezek mostanában nem jó hírek. Szerintem lehet, hogy olvassák. Én azt mondom, hogy ha már őszinte beszélgetés mondtam neked, akkor azt gondolom, hogy néha bizony szembe kell nézni magunkkal. Szembe kell nézni a múltunkkal, szembe kell nézni, hogy honnan jöttünk, a magyarságunkkal, és engem nagyon sok minden gondolkodásra késztet, de azt mondom még most is, hogy nem, tehát gondolkodni kell, nyugodtan bele kell menni abba a vájúba, hogy te például honnan jöttél. Én Pécsről jöttem. Nem.
Nem onnan jöttél. Én Pécsről jöttem. Gesztesi Károly, megtiszteltél, hogy itt jártál ma reggel. Köszönöm és csak, szépen. Csak miattad. Köszönöm csak szépen. Miattad jöttem egy órán keresztül a Szentendre. Én pedig két órán keresztül Pécsről. Köszönöm, hogy itt voltál. De most Pécsről jöttél? Így van. Istenem, akkor én kérek elnézést. Semmi gond. Köszönöm.